vagyunk. Ez az egyik műtermem, a másik utána jön, majd utána fölmegyünk. Ami tetszik nekem, hogy itt van a csontvári cédrusa szembe velem. Látja? Az ablak piszkos, de az nekem jó, az egy ilyen, ad egy szűrt fényt. Úgyhogy 40 év óta nem nyúltam az ablak, vagy 30. Látják a cédrust? Igen. Judit, itt szokott festeni a padlón? Mind a két, inkább padlón, inkább a másik terembe. Nézd, az egész Guano széria, az a padlón magától szól. Úgy jött létre, hogy az elromlott képeket összehajtottam egy sarokba, tettem, aztán kinyitottam, és letettem az arccal felfelé. Szóval a festett képeken jártam évekig. Látták tegnap a kiállításon, vagy tegnap előtt, ugye? Van egy ilyen bronz spirál. Emlékszik rá? Igen. Meg tudom mutatni. Bon. Ez a bronz spirál, ez a fosszilizáció, hogy mondjam magyarul? Fosszíliáknak szokott. Fossziliává lett Centre de Dominance. Volt egy széria, amit ugye Centre de Dominance. A Kálmánnak van egy. Uralkodó központ. Igen. Ez mindig ez volt, ilyen kozmikus jellegű dolog. Ha elromlott, akkor letettem a földre, Écriture Masse, és ez a széria földre tettem. Mert ott nem lehet, ez olyan, de a kínai festetet nem lehet javítani. Ott van, kész, jó, nem jó. Úgyhogy százakat eldobnak ők is, és én is. Bon, a szituáció az, hogyha elromlik, leteszem a földre, így összehajtom, visszateszem, mint egy védőt az ateliébe, mert én atelié előtt nekem lakásokat adtak kölcsön, és aztán pénzért is, ahol parketta volt. Mit kell csinálni? Le kellett fedni. Így jött az önmagától. Sok az elrontott képem, én nem tudok másikon. Túlmegy minden anyagi erőmön, sok az elrontott kép. Másrészt letettem a földre védőnek, és láttam, hogy érdekes. Már akkor érdekes volt, és akkor jártam rajta 4-5-6 évig, és akkor hihetetlenül gazdag leülepedett a Guano, a József Attila, magától jött elé. Mondom, köszönöm József Attila, segítettél. Ez a város peremén, ismerik lassan hull, hogy is van? Mint a Guano. Szóval lassan hull a perem, a kéményekből a füst, mert ott nem volt ilyen, nem gondolt senki a szegény emberekre, akik beszívták egész életükön keresztül a füstöt és a piszkot. Bon, szóval ez a József Attila, ugyanakkor ez a Centre Dominance, ugyanakkor ez a fossziliává válás és a Guano. Szóval látja, nekem minden így megy, én visszaveszem a régi képeket, elrontott, még ha hagyom a rámán, akkor is visszaveszem, újra festek. Meg fogok mutatni lent egy restaurátor, aki egy tézist ír rólam. Itt vannak a sérják, mikroszkopikus kup, és lehet látni néha 20 év munkáját így geológikus, mindig geológikus stráták, hogy mondják, strát, rétegek. Ilyen geológikus rétege együtt. Az ott hátul micsoda ez a bemélyedés? Itt csak a képeket tárolja? Itt is képek vannak, mindaz, ami ez jött vissza Magyarországra, itt ezek mögött is, amik jöttek vissza Magyarországról, vagy a Soissoni Múzeumból, vagy hát nem is tudok így mutatni nagyon. Ez is Pestről jött vissza. Na ezt most, ez ha érdeklik, ez a 47-es, próbáltam szocializmus, realizmus csinálni. Persze nem fogadták el. Nem tudom, látja. Nem fogadták el, mert ez nem felelt meg a Zsdánovi követelményeknek, sőt, inkább egy hogy mondjam, inkább egy Giotto volt, vagy egy primitív olasz mit. Szóval egy csőd volt. És ezt szerette csinálni, Judit, vagy ez kötelező feladat volt? Nem, nekem érdekes volt, mert nem azt csináltam, amit kértek.
És ezért nem is sikerült ott, de viszont nekem érdekes volt. Nem szeretem, de ez is egy ilyen átmeneti dolog. Látja ezt a kis képet? Fényképezzék le, mert nagyon fontos. Itt van mellette az enyém. Látja azt a jobb oldalit? Igen, igen. Úgy hívják lé tetrárk, a tetrárkák. Hogy mondják, a Place Saint-Marcon van. Ilyen embernagyságú porfír rúzs, vörös porfír, 4 uralkodó, akkor ilyen 4 úr megvolt, úgy hívják tetrárk, mert 4 uralkodó volt Rómának, a 4 ural, a második század vége felé, Egyiptomba készült különben a porfírból, és ez a modellje ennek, látja, még ott van a madár feje is ott van, csak én csináltam belőle, egy kicsit mint a Picasso-nak a galambjára, emlékszik? Bon. Szóval ez az érdekes a művészetben, hogy nem egy ember csinál, nemzedékek, korok, civilizációk, minden összejön. Ez majdnem 2000 éves. Én újjá születtettem valahogy, de otthon nem fogadták el, mert ők voltak kívül, nem tudták mi az a szociális, de nincs is szociális, bon. Szóval nekem érdekes volt ezt csinálni, emiatt, mert olasz élményem, 2 éves olasz élményem, de a szociális realizmus tökéletesen ellenem van, és én teljesen ellenem voltam mindig. Azért próbáltam terelni a jobb út felé, reménytelen. Mit csináltam? Ott hagytam az országot, a legnagyobb veszélybe, vasfüggönyön, minden. Éppen ezért, mert se követelményt nem akartam elfogadni, ők csináltattak volna velem, Stalin fejeket, Rákosi fejeket, nem csúnya szót akartam, azt, hogy milyen feje van, nem, ismerik biztos. Na most, itt ebből elég volt, most megyünk föl, megnézik a másikat. Sajnos a legtöbben van csomagolva, mert ott majd találunk egy párat. Vigyázzunk, hogy ne zavarjuk a gépet. Vigyázzat, itt. Ezek a kedvenc képei Juditnak? Na most? Kedvenc képei? Ezek itt? Ezek itt a kedvenc képei? No, tiszta véletlen, szó sincs. Véletlenül kihoztuk, itt volt 40 kép. Kálmán mindent kirakott, még porszívozott is, nagyon kedves. És itt maradt, nem. Kedvenc képem azok inkább már a galéria letétében vannak, a Soissoni Múzeumban vannak, a Gorellinél vannak, de azért itt is van 1-2, amit valá, itt van egy, ez is jó, szóval van egy pár, amit őrzök azért. Itt szokott festeni akkor a földön, Judit? No, itt a guanok itt születtek, meg a másik teremben is. Ezen most le van borítva, de itt vannak alul ilyen még régi, látja? Igen. Ezek régi képek. Leszettem, de 100-ával leszettem. És akkor azokon éveken keresztül jártam, hullott a hulladék, ez a guano, így perlet, amit látott, ez a bronz spirális, ez ilyen vastagá vált, ez vékony volt, vékony. Mondjuk relatívan vékony. Úgyhogy nekem nehéz volt fizikailag, mindent magam csináltam, látta a rámákat, én magam csináltam a rámákat, én magam csináltam az alapozást, vagy nem volt alapozás, csak ki volt szabadon lebegett az egész falon végig, elvettem a képeket, és azon csináltak a nagy írások. Még mikor friss volt az írás, letettem ide, és akkor ráment, mint egy árvíz. Átment rajta 10 liter vékony akrilik, ilyen néha sokszor ilyen szemcsés alumíniumporral, vagy bronzporral, vagy homokkal, nagyon finom homok. És akkor
az adta a képet. Ha nem, akkor eldobtam, vagy újra kezdtem egy írást egy másikon. Ez adta a derulmat, amiből sajnos egy sincs itt. Itt volt az, amikor az alumínium... Hát ez egy kicsit már egy másik, utána az hidrogén, ez a folytatása, de van a galériában ott egy vonal, meg itt is kellene valahol lenni, de nem tudom. Itt van a derulmanoknak 6 méteres képeim van a hátul. 6 méter. Mennyi kép van itt, Judit, tudja? Itt 160, megszámoltuk, meg kellett számolnom egy inventér. 160, de én legalább eldobtam 500-at már az egész életem folyamán. Többet is. A festők nagyon sokan dolgoznak, ami jó, de nem selejteznek ki, ami nagyon rossz. És megmarad sok kép. És ezek nem ilyenek, vagy ezek is ilyenek? Ami nálam megmarad, nem garantálom. Nekem mondjuk, én vagyok az egyetlen bíró, azt mondja, ezt azért meg akarom tartani. De rengeteget hát ezeken dolgoztam, ezek mind képek. Itt Kálmán látott még itt összehajtva itten. 100-ával volt. Aztán kivittettem itt egy kedves földműves barátunk, kivitte ilyen, hogy mondják ezt, ilyen nagy masina, amivel traktorokat, úgy mondják magyarul. Kivitte, elégettem 80 képet. És úgy örültem, mert itt volt letéve a szomszédnál, eladták a házat, hát mondom, én nem tudok itt még 80. Úgyhogy múzeumok tárolnak egy kicsit, szóval én is már így majdnem fulladozom. Túl sok van. Míg a galériában van 60. Nézze, ez a nagy, ami csak egy pigment, magyarul hogy mondják? Szín. Pigment, nem mondják magyarul? Szemcsés, még nincs nagyon finom, nem a finom festés, hanem még a durva alap. Ez a házakat festik ezzel, meg a nagy épületeket, ez az elő. Szóval ilyen szemcsés, csak éppen összetörik a fekete port, ilyen nem finom por lett, nekem az jobb. És összekeverik lenolajjal, amihoz aztán a mesterek, vagy az építész munkások, vagy a finomfestők hozzátesznek mindenféle ilyen firnízt, meg lakkokat, ami finomra teszi a képet, amit én nem használok. Így használom egészen, itt van, ezen van egy. Ezek a nagy feketék, ez mind ebből jön. Nagyon olcsó, és mindenki azt mondta, hogy ez meg tönkre fog menni pár év, de tökéletesen marad. Azok a művészek, akik vastagon használják, feketét, fehéret, vagy de finom festéket, az mind megráncosodik és megrepedezik. Miért? Mert nekem egész tömbbe száradt ki lassan. Úgyhogy nekem emiatt mindig 10-20 képen kellett dolgozni, a száradás miatt. Érti? Vagy eldobtam rögtön, nem volt jó. Úgyhogy teljesen speciális metódus, amit nekem jó volt, mert nagyon olcsó volt. Tudtam probléma nélkül dolgozni. 10-szer, 20-szor, 100-szoran olcsó, mint a másik festők, mert én magam csináltam, vettem egy egész 100 méter vásznat, és emiatt tudtam dolgozni. És ami meglepetés öröm, hogy nagyon jól öregszik, nem öregszik. Éppen nem öregszik. Ami ott hiba van, az mindig a szállítás, nem ezen, az ott utána levő. Szállítások Németországban egyszer volt egy baleset, ott több ilyen ebből a szériában majd látni fogja talán. Ott restaurálni kellene erősen. Melyik színt használja a legtöbbet festéshez? Van ilyen? Vagy nincs? Nem tudom. Én meg tudom mondani így. Alapszíneket használok, én soha nem keverek festéket. Mindig tisztán, és több réteggel, finoman, lazúrnak hívták azelőtt a főiskolán Magyarország. Több réteget teszek, vagy rögtön kész, akkor ez is lehet. Szóval ott is variáció van a végtelenből. Vagy
a guano az rengeteg sok réteg van, 10 éven keresztül, és van, ahol alla prima kész. Szóval ez alla prima, beszélt. A válaszom az, hogy nincs egy szín, de csak az alapszín. Vagy látja, piros, kék, még a zöld nagyon ritka, mert az már nem alapszín. Piros, kék, fehér, fekete, sárga. Kész. Hát látja különben, ugye? A lila az már nagyon ritka, de előfordul. De nincsenek, soha én nem keverem a festéket fehérrel, soha. Ez a metód az nekem teljesen idegen. Sőt, visszataszítóan idegen. Oké. És mondom, ez a 4. Sárga, a sárga variációban, de majdnem mindig azért egyfajta sárga, amit már láthatott maga is este. Vörös, vagy piros, vagy vörös, kék, égszínkéktől az ultramarinig, ott is vannak változatok. És mit mondtam még? Sárga, Fekete. vörös, kék, Fekete. fekete, fehér. Fehér. Itt van az 56-os széria, azt hiszem magyarul úgy lett kirobbanás, eklatman, talán ez lenne a jó szóra, jó terminus. Ezt dobva, így földobtam a csomókba a festéket, és az feketét azután egy ilyen eszközzel, ami akkor még nagyon hajlékony volt, finomabb, most már azután teljesen fosszilizálódott, megmerevedett, olyan nehéz, hogy már nem is lehet. Szóval ezekkel behúztam, így. És ez az. Szóval felteszek először egy propozíciót, ha nem tudom, az a szó nem is jó, de utána elrombolom. Ez ebből születik a kép. Ez a robbanás, vagy szóval valami, amit destrukció, hogy mondják magyarul? Destrukció használja. Az adja a képet, ez a furcsa. Bon, hát ez egy egész széria ez egy eszköz hozzá, van egy másik, ami inkább még a kisebbeknél. Ez a nagy vonalak, ez is néha lehetett használni. Mind a két kézzel csinálom, szintén inkább a finomabbak, a szürrealisták inkább. A szürrealista abstraktok. De ezt talán az automatikus íráshoz használta. Igen, néha ez kisebbeket, ezzel is nagyon jól lehet, két kézzel lehet húzni. Így. És ez micsoda? Mi ez az eszköz? Ez egy függönyrúd, ilyen, azt hiszem réz, mert ahol használom, ilyen réz lesz. Függönyrúd, amit én magam hajlítottam, ilyen hosszú volt, és ezt letörtem. Le van törve. Szóval pontosan ami kellett nekem, azt úgy megtaláltam ilyen módon, egy ilyen hosszú rúdból. Ez adta mind a szürrealistákban, főleg, ami sajnos itten nincs, de van reprodukció, és tudják maguknál azok a formák a térben, amik így plastikusan mozognak, az egyszerre jön létre a plasticité, a forma, a volumier, minden. Ez már brutálisabb a kirobbanás. Miért volt fontos az, hogy ne ecsettel fessen Judit, hanem ilyen... Nem volt fontos, nem tudtam másképp csinálni. Nem volt ecset? De volt. Nem tudtam másképp csinálni. Nem volt jó, az túl puha. Ami jó volt az impressionistáknak, a reneszánszban, nekem nem ment. Én megmondom miért, én mindig a bevésést szeretem. Valamilyen formán be van vésve, mint ahogy bevéstek azelőtt a kőbe, vagy les tablettes d'argile. Az agyagtabletták a babiloniaknál, ismeri, Sümér, Babilon, Akkád, ismeri azokat a kis párnácskákat, amiben bevéstek. Ez pontosan ez a metód inkább. Ők fogtak nem tudom mit, és bevéstek, benyomták. Nekem ez felel meg. Ez a raklás, ez is valami ez. Szóval nem a festészet tradicionális, sem összetesszük és leveszünk belőle. Inkább a szobrászattal hasonlít olyan szempontból, hogy van egy tömb, leveszik, Michelangelo levett, vagy úgy született meg a szobor, hogy levette egy nagy kőből.
az írások, ami nekem mindig közvetlen és fontos, a Szümértől Babilonon keresztül grek, egyiptomi, az mind bevésődtek, bergek rajzolták, vagy a kőbe, vagy pedig egy puha, hogy mondják, agyakba. Ezért kellett, megcsináltam magam. Ott volt az ecset, kész, megvett, nem drága egy ecset. Nem, túl puha volt, nem. És mindig ez a levágott nézetes, mindezeket a gömböket, amit ez rögtön ad, ha jól tudja használni, és sokat gyakorlattal, ami nekem kell, ezt meg tudtam elérni térben, plastikus formákat, amit egy ecset így nem ad. Az jó volt a Matiszik, és most nem. Szóval kell találni egy új formára, egy új kifejezési módot. Valamilyen szempontból a művészet az a tükörképe a századnak. A mai század annyira mechanizálódott, hogy még akkor is, ha én a kezemet sem, egy bizonyos szempont belép egy másik eszköz, ami megfelel jobban. Nekem valahogy a fém is megfelel. Úgyhogy talán ez a válasz rá.